Köszöntelek benneteket itt ezen a mai Magyar Költészet Napi ünnepen. Úgy tudom, hogy József Attila, akinek ugye ma a születésnapját ünnepeljük, József Attila Kertész leszek című versét mindannyian ismeritek, sőt vannak olyanok is, akik tudják. József Attila, kertész leszek. Kertész leszek, fát nevelek, kelő nappal én is kelek. Nem törődöm semmi mással, csak a beojtott virággal. Minden beojtott virágon kedvesem lesz virágáron. Ha család lesz, azt se várom, igaz lesz majd a virágon. Gondolataitokat nyugodtan mondjátok meg, miről szól ez a vers? Boldogság. Van valaki az ismerettségetekben, aki kertész? Ilyen kevesen? Azt gondoltam, sokkal többen foglalkoznak a földdel, a fűvel, a fával. És mit mond, hogy ez milyen munka? Jó, és milyen fontos? Adjon az Isten fényeket, temetők helyett életet, nekem a kérés nagy szégyen, adjon úgyis, ha nem kérem. Bartos Erika tündérvers volt, egyszer egy tündér, arany volt a szágra, patak volt a tükre, zselve fű az ágra. Azt mondják rá, mint a nagyok, étlenül gomisz vagyok, rossz akár az égen, de rám szarokzakból lett a nara. A versünnepnek igaziból évekre visszamenően nagyon hosszú hagyománya van iskolánkban. Korábban mondhatjuk azt, hogy sima költészetnapi megemlékezésként felolvasó, vagy pedig versmondó délelőttökön ünnepeltük meg ezt az alkalmat. Az elmúlt 3 évben azonban a Versünnep Fesztiválhoz csatlakozva rendezzük meg célirányosan ezeket a rendezvényeinket, amire a gyerekek különösen készülnek. Bocsánat, a másosogarda, élesen úrig a fülbe csukott. Csillagok lények a hajnali napnak, kísérlet építszak büszke tavon, illata árad a cifra tovasznak, csendes réteszét Balaton. Lelke szomszéd kívánok, hogy vannak a virágok? Violák pirulnak, a pipacsok pirulnak. Hallat mondom Csorbacsi, színi hangon felvisít. Azáltal, hogy egy külső személy ítéli meg az ő előadásmódjukat, ezáltal nyilván ez nagyobb stresszt okoz bennük, ugyanakkor ez sarkalja őket arra, hogy megmutassák idegeneknek is, hogy mit tudnak ők, mire képesek egy kis falusi iskola diákjaiként. Van egy bátyám, mindig enne, ha a világ sajtból lenne, mind befalná egy ebédre. Egyik éjjel álmomban visszafelé számoltam, 10-es volt az egy, 1-es volt a 10. Tankcsaliban forog, az eszem pedig jól forog. Cserrel szépen sorgyász, a nagyfokú forgász. Az összes lángélés az, hogy miről susog, hiába is veled, nem mondja meg titok. Ruhája sejem, gyémántit igazi, már ha ezt a mesét valaki beveszi. Iskolánkban több sajátos nevelési igényű, vagy pedig beilleszkedési, tanulási, magatartási zavarral küzdő gyermekünk van, aki korábban kifejezetten kerülte ezeket az alkalmakat. Az utóbbi években azonban nyilván a motiváció hatására azt tapasztaljuk, hogy egyre többen vállalják be közülük is a szereplést, és igyekeznek megfelelni annak az elvárásnak, hogy kiállnak egy közönség elé, és ott valamit produkálniuk kell ténylegesen. Máskülönben középső gyereknek lenni jó, amit a bátyámtól kapok, azt visszaadhatom a húgomnak. Így győzedelmeskedik az igazság, a világ rendje helyreáll. Valójában az iskolában nem sikerül, amit vártam. Ezt sem értik meg a nagyok. Csodálják, hogy dühös vagyok. PlayStation 2-essel megúsztam, jött egy uncsi óra, internet. Karatés játékban tanárok, sajnos 100-szor is PP-vernek. Ezek a gyermekek ritkán van alkalmuk ilyen rendhagyuradalom órán részt venniük.
nincs lehetősége az iskolának arra, hogy a különböző irodalmi rendezvényekre elvigye ezeket a gyerekeket, amik azért vannak a környéken, de jellemzően 30-40 km távolságban. Nekünk ez nem adatik meg, hogy ezt kihasználjuk, ezért nagyon jó alkalom, amikor helybe jön a versünnep szervező bizottsága, és a gyerekek élő részesévé válhatnak mindennek a folyamatnak, és ezt tudom, hogy évekre szóló élményt jelent nekik. Szőke szép lány, édes tavaszállom, látod kutyám, ez az ideálom. Rá se nézek, csak titokban néha, nem kell neki a szegény bolyéta. Egy tök üres tolltartó, pisztolytartónak volna jó. Állok az ablak mellett éjszaka, s a mérhetetlen messzeségen át, szemembe gyűjtöm össze egy szelét, távol csillag remegés sugarát. A titkot, amilyet egykor titokban világra jöttem vérben és mocsokkal. A szót, a titkot, a pici csodát, hogy megkeressem azt a másikat, s fülébe súgjam. Add tovább. Nem mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenkinek.